Sziasztok! Ma a VRF-ről fogunk beszélni. Hogy mi ez a VRF? Egy újabb 3 betűs más hangzatorlódás, mert hogy az IGP-k és EGP protokollok halmazával foglalkozunk az utóbbi időben, és előbb-utóbb mindenki találkozik azzal a jelenséggel, a root bejegyzéseket veszeget föl ide, meg oda, meg virtuális vagy fizikai csatornákat hoz létre egyik hálózatból a másikba, meg a másik felé, hogy bizony előbb-utóbb a prefixek azok valahogyan, hogy is mondjam, összekeverednek egymással, előbb-utóbb ütközni látszanak a routing táblánkban, vagy esetleg valamilyen oknál fogva szeretnénk szeparálni egymástól virtuális entitásokat a hálózatunkban, azaz A ügyfélnek, B ügyfélnek, vagy akár a menedzsment célra szeretnénk egy izolált IP forwarding környezetet létrehozni, akkor ennek a VRF az eszköze. Így van. Hát régen legelőször ugye az volt, hogy legyen particionáljuk a routing táblákat, tehát mennyire tök ötlet, hiszen akkor lehet kicsit szabadabban értelmezve csinálni az összes routingot, nem kell azzal törődnünk, hogy ez a bizonyos címtartomány ez ezé, az a bizonyos címtartomány ez azé, és akkor már lehet eleve izolációt is csinálni. És a másik, hogy tényleg, ahogy mondod, hogy ha izoláltak a routing táblák, akkor van lehetőség a címtartományok újrahasznosítására is, ami ugye ilyen enterprise hálózatoknál, vagy olyan szolgáltatói hálózatoknál, ahol több különböző ügyfélnek a magánhálózatát szolgáljuk ki, ez mindenképpen előny. Mert az embereknek nincsen fantáziája, és mindenki ugyanazt a címtartományt szereti használni. 192.168.1.0/24. Így van, és csak per 24-es netmask van, teljesen mindegy, mekkora hány host van abban a subnetben, de mindegy. Jó. Tehát lehet VRF, amivel széjjel tudjuk szeletelni a routing táblákat különböző kisebb, ugyanolyan képességű routing táblákká, tehát a routing táblák, amiket létrehoztunk a VRF-ben, azok pontosan ugyanakkorák lehetnek, ugyanannyi címtartományt tartalmazhatnak, sőt, még többet is, vagy éppen adott esetben kevesebbet, és ugyanúgy működnek, mint hogyha a rendes saját routing táblát csinálnánk. És akkor itt jött benne a világba természetesen a RouterOS 6, mert a RouterOS 6 az azt mondta, hogy igen, lehet itt ilyen VRF-eket csinálni, de aztán azokban a VRF-ekben a routernek a saját szolgáltatásai közül semmi nem fog működni, nem lehet majd beleszállni a routerbe, nem lehet onnan manipulálni dolgokat, mert azok bizony hozzá vannak kötözgetve a RouterOS-nek a main VRF-éhez, vagy az alapértelmezett default routing táblához. Ez hál' Istennek megváltozott a RouterOS 7-ben. A RouterOS 7-ben ezeket a szolgáltatásokat már meg tudjuk mondani, hogy bizonyos szolgáltatás az melyik VRF-ben legyen elérhető, ugye innentől kezdve várt értelmessé RouterOS környezetben a management VRF kifejezés, amikor azt mondhatjuk, hogy jó, a routing táblában ott megyek egyébként az internetes routok, és akkor ott vannak a különböző A customernek a VRF-je, meg a B customernek a VRF, és ott van a management VRF-ünk, ami jól elkülönítve ettől a gonosz veszélyes internettől szépen csendesen egy ilyen izolált kis saját routing táblában mozog. És csomagtovábbítási felhőcskében, és sokat evolválódott a 7-es routerOS ebben a tekintetben, hogy egyre több szolgáltatása, funkcionalitása, extra viselkedése tud VRF specifikus lenni. Sajnos azért látunk olyan limitációt, hogy például a DNS-t azt nem lehet egyszerre mondjuk több VRF-ben is futtatni. Persze ez azonnal hozza magával azt az elvárást, hogy akkor az a DNS az ne csak egy instance legyen, hanem legyen egy instance a customer számára, akiben az ő DNS, upstream DNS kiszolgálói is benne vannak, bekonfigurálásra kerültek, plusz a statikus bejegyzései, meg a cache, meg a stb. Szóval ez egy messzire vezető dolog, de nem hiszem, hogy ez annyira távol áll a Mikrotiktől, hiszen éppen a napokban csinálták meg azt, hogy az OpenVPN szervert is most már multi-instance-át tették. Ugye nemrég megköpködtük, hogy a push routot nagy kingeservesen nem tudom hány év után sikerült végre belegyógyítani, de hogy csak szerverhez köthető a paraméter, ezért egy szerver, egy root push konfiguráció lehetséges. 7.16-ban vagy 17-ben oldották most fel ezt a limitációt, most már lehet. Rögtön meg tudjuk nézni, mert előttünk szintén a laborrouterünk, és most már csak kíváncsiságból is leellenőrzöm, hogy mi a helyzet ezzel. Igen, az OpenVPN Servers kapott egy külön fülecskét, és most már tudunk OpenVPN Server instancokat felvenni, és nyilván egy csomó paraméter hiányzik hozzá, szóval ezzel hiába erőködöm.
De így már akár ezeket az OpenVPN szervereket VRF-ekhez tudjuk hozzárendelni, és a VRF-ekben tudják létrehozni a működésükhöz szükséges prefixeket, meg tunneleket, meg mindenféle alkatrészeket. Sajnos ezt a DNS-sel még nem tapasztaljuk, sajnos ezt a proxy-val még nem tapasztaljuk, és mindazokkal. Van egy pár olyan funkció, amivel ezt nem tapasztaljuk. Vagy az van, hogy ugye nem tudjuk egyetlen egy VRF-et sem hozzákötni, vagy pedig az, hogy csak egyetlen egy VRF-et tudjuk hozzákötni. Mert jogosan jönne az igény, hogy hát itt van nekünk például SSTP szerverünk, ami egy olyan kedves kis szolgáltatás, amit biztos, hogy sokan használtok odakint, hogy sajnos ezt sem tudjuk még egyelőre VRF képessé tenni, sőt nem csak, hogy VRF képessé nem tudjuk, hanem sajnos single instance, egyetlen egy darab van belőle, tehát csak a main routing táblában lévő, vagy az IP, a vele kapcsolatos IP címekkel fog hallgatózni majd a szolgáltatás. Szóval alakul ez a dolog szépen, de mindenképp nézzetek utána annak, hogyha management VRF-et, vagy esetleg egy olyan hálózatot, amit nagyon sok routeros szolgáltatást használtok, szeretnétek VRF-é konvertálni, hogy ott van-e minden olyan szolgáltatás az adott verzióban, amit használni szeretnétek. Juttassunk be forgalmat egy VRF-be. Lenne az első. Nyilván azt ugye el kell mondanunk, hogy a VRF-en belül, ami VRF-en belül van, az a VRF-en belül marad, és onnan nem megy ki. Tehát ez egy teljesen zárt routing tábla, hogyha nem csinálunk hozzá semmiféle kijáratot, akkor abból nem tudunk se forgalmat beletenni, meg se forgalmat kivenni belőle. Hát sokféleképpen tudunk, ugye legelőször, hogy legyen egy VRF-ünk, ugye milyen VRF-ek lehetnek, ugye vannak ezek a VRF Lite, mint így elhíresült ilyen néven a dolog. A VRF Lite az volt, hogy én szétpartiszolnám a routing táblámat, aztán jó napot, és utána erről senki nem tud semmit. Tehát ezt úgy képzeljük el, hogy van egy router, a routerben én elszeletelgettem a routing tábláimat, létrehoztam, de a szomszédos routerek erről semmit nem tudnak az égvilágon. Tehát, hogyha én szeretnék egy szomszédos routerrel is adatforgalmat kicserélni, akkor ott is létre kell hoznom azt a VRF-et, kell közé kihúznom egy olyan interfészt, egy virtuális interfészt, egy tunnelt, egy VLAN-t, vagy akármit, vagy akár egy fizikai interfészt, belerakom mind a két oldalt ugyanabban a VRF-be, és lám a két VRF látja egymást. Tehát nincsen semmiféle olyan multi-VRF forgalmat biztosító, ilyen több protokollú címkecsere, tehát MPLS, Multiprotocol Label Switching, ami meg tudnám mondani, hogy igen, akkor ehhez a VRF instance-hoz majd tartozik valami root distinguisher, és a root distinguisher-t majd áttolom a túloldalra, kiszámoljuk, hogy milyen labelök tartoznak hozzá, és akkor egy darab ilyen osztatlan csatornán keresztül a sok VRF, amit bekonfiguráltunk, látni tudja magát. Na, ez a VRF Lite-ban nincsen. Hogy csinálunk VRF-et? Létrehozunk egy először nézzük ezeket a kézi hajtányokat, hogy egyáltalán maguk a VRF-ek létrehozás az egyáltalán hol történik és hol érhető a routerosban. Az IPVRF menüpontot fogjátok erre a célra használni, és egy új VRF definíciójával névmegadását követően, sőt, hát ugye a névmegadása még akár elég is lehetne, de rögtön itt az első kérdésre, vagy lehetséges kérdésre is megadjuk a választ, hogy de hogy juttatok forgalmat egy VRF-be. Ez például a legegyszerűbb, legelemibb módja az, hogy interfészek hozzáadásával. Ilyenkor az történik, hogy az interfészek, amelyeket a VRF-hez hozzáadogatunk, azokkal kapcsolatos connected routok, azok azonnal részévé válnak az adott VRF táblának. Nézzünk is a mi példánkban, itt ha jól emlékszem, akkor van egy Ether 17-es. Hát lehetőség szerint azt az interfészt tegyük bele, amin nem csatlakozunk, mert egyébként nagyon meglepő hatások érhetnek bennünket. Ezt pontosan így fogjuk tenni, mert ugye mi jelenleg a 10.10.50.19-es IP-n keresztül kapcsolódunk, szóval a 17-est azt nagy biztonsággal beletehetjük az új VRF-ünkbe. És ezt követően tudjuk megvizsgálni majd a routing táblánkat, ami ide alá van nyitva, hogy ugye alapnézetben, amikor a routing táblát vizsgáljuk, akkor ugye nem figyelünk rá, de szokja meg a szemünk, hogy az all nézetben találjuk magunkat. Azaz routing táblától, VRF-től függetlenül, de tábla definíciótól függetlenül látjuk az összes bejegyzést, és akkor itt például a GUI-n Winbox 4 vagy Winbox 3 használat esetén a jobb felső sarokban tudtok választani a létrehozott táblák közül, ahol ugye találkoztok egy mainnel, ami mindig létezik, és egy VRF 1-jel, amit a mi esetünkben jelenleg hoztunk létre. Így. Szóval látszik, hogy az egyes VRF-ünkbe bekerült az a 17-es Ethernet interfész, rajta van a prefix, ez az első tagja ennek a
virtualizált routing környezetnek. Na most, ha tennék bele még egy interfészt, akkor nyilván a két interfészen keresztül felé áramló IP forgalom már kiválóan gazdára fog találni, illetve fog tudni rútolódni ebben a kis mini közösségben. Hát az egylábú router, ugye egy szem network-el, ez nem egy messze mutató cél. Legalább egy másik interfészre is szükség van, hogy adatot tudjunk, csomagokat tudjunk továbbítani. Szóval mit ér a gigabites zsákutca? Nyilván semmit, úgyhogy adjunk hozzá ehhez a VRF-hez még egy interfészt, és akkor praktikusan a 18-as interfészünk, amin, mint látjátok, van egy másik subnet van, tehát a két subnet közül. Itt azért még a linkkel vannak gondok, de tekintsünk el most attól, hogy ez a jelen pillanatban így kommunikációra nem alkalmas. És már fel is jött. Szóval a VRF1 nevű routing táblánk most a két interfész segítségével vagy használatával tud forgalmat továbbítani egymás között, teljesen független a main routing táblától, tehát hogy most visszaváltanék az all nézetre például, akkor itt látszik, hogy megvan a kettő a VRF1-ben, és a mainben azért van ott még bőven root bejegyzés, mert hát van ott egy default routunk is, ami segítségével akár az internet felé, vagy más nem ismert hálózatok felé tudunk kommunikációt kezdeményezni. És kérdés az, és jó kérdés, hogy mi van akkor, ha én ebből a VRF-ből szeretnék olyanokkal is kommunikálni, akik a VRF-en kívül helyezkednek el. Hát ugye van az a klasszikus, amit olyan néve híresült el egy bizonyos szolgáltatónál, hogy a VRF váltókábel. Ugye az volt, hogy a VRF-ből kivezetett egy kapcsolatunk, ami a routernek az egyik interfészén még a VRF része volt, és visszajött a routerbe egy másik interfészen, ami nem volt a routernek, a VRF-nek a része. Fizikai VLAN translation. Fizikai, igen, VLAN translation, vagy VRF váltókábel, ez volt a két neve a dolognak, és akkor így meg lehetett oldani azt, hogy itten kiküldöm, és ott beérkezik, és minden rendben és van. Ez valamilyen formában jó, mert olyan áttekinthető, de azért ez eléggé felesleges dolog. Hiszen meg tudjuk ezt máshogy is csinálni. Mégpedig azzal az eljárással, amit hát tulajdonképpen VRF lékelésnek hívunk, vagy VRF root leakingként is találhattok róla információt a különböző dokumentációkban. Szóval a leaking akkor hasznos, hogyha egy másik VRF-ben működő erőforrást, hálózatot kell tudnunk elérni, vagy esetleg az internetet, de ez egy elég bonyolult összetett feladat, hiszen itt a NATO-t, a Mengölt is segítségül kell hívnunk, úgyhogy erre fogunk majd egy önálló részt fordítani, ahol esetleg multi-VRF router konfigurációját, használatát, abban működő szolgáltatásokat elbábozzuk majd. Igen, vagy hát ugye, ha nem tudjuk megoldani egy routerre, akkor megoldjuk két routerre, és akkor ilyenek jönnek a VRF váltókábelek. Mint a VLAN translation kábelek, amikor Access VLAN 10, aztán így lesz belőle Access VLAN 20. Egészen addig, amíg a BPDU... Cisco PVSD-ben lévő BPDU, ez nem blokkolja el Disable-be az egészet. Na, nem baj. Mit tehetünk még a VRF-ekkel, és javaslom azt az irányt vegyük, hogy nézzük meg egyáltalán a szolgáltatások, hogy néznek ki, amelyeket a VRF-ekben üzemeltethetünk, és itt személyes kedvenceink nyilván azok a menedzsment szolgáltatások, ha már mondjuk esetleg egy menedzsment célra létrehozott VRF-et szeretnénk üzemeltetni, amelyeket az IP Services menüpont alatt találunk meg. Szóval az IP Services alatt található szolgáltatásokról van szó, és akkor itt már elérhető az a kívánt állapot, és egy külön oszlopot is dedikáltak neki, hogy ezek a szolgáltatások melyik VRF-ben üzemeljenek. Sajnos többen egyszerre nem lehet, tehát ha egyszer a www szolgáltatást én átraktam a mainből az általam korábban létrehozott VRF1-ben, akkor a main routing táblámban elköszönhetek a router, webfig, quickset és egyéb webben elérhető szolgáltatásaitól, ami ez menedzsment szempontból nem hiszem, hogy olyan nagyon nagy probléma, mindaddig, amíg két különböző VRF-ből nem akarnak esetleg valamilyen szolgáltatást a routerünkön elérni majd a felhasználók, például az korábban említett DNS-t. Aztán... Vagy ha éppen abban az egyik VRF-ben tartózkodsz, amikor konfigurod ezt a dolgot, és hirtelen a másik VRF-ben lesz csak elérhető a szolgáltatás. Tehát ezt azért figyelem, ilyenkor nagyon javasolt a safe mód használata, mert az ember véletlenül nagyon könnyedén kizárhatja magát a saját routeréből. Én láttam már olyat, hogy létrehozott valaki egy VRF-et, véletlenül beállította azt, hogy a Winbox szolgáltatás, vagy az SSH szolgáltatás csak abban a VRF-en belül érhető el, de abban a VRF-ben nem volt interfész, és akkor ennyi. Szóval ilyenkor jó szolgálatot tesz az egyrészt, hogy itt van a VRF listánk, hogy az IP VRF menüpont alól lehetett ezt elővenni, hiszen itt definiáltuk magát a VRF-et, és adtunk hozzá interfészeket.
És azért a háttérben én még megemlékeznék a Routing Tables nevű listáról is, ami a kifejezett routing tábla példányokat tartja még egyszer nyilván. Igen. Valójában, hiszen valamikor erre azért szükség van, azért valljuk be. Igen. Hát, hogyha van egy VRF-ünk, amihez nem tartozik routing tábla, az nem sokra jó. Hál' Istennek ezek most már létrejönnek maguktól. És szépen mutatja is egy kis dinamikus flaggel a Tablesben, hogy ez nyilván egy olyan létrejött routing tábla, ami egy VRF kapcsán született meg a rendszerünkben, és itt van az a zavarbejtő fib, hát csak box vagy paraméter, ha a célin nézzük, amely sokaknak okozott, többek között nekünk is fejfájást, hogy ez mi a franc egyáltalán, és miért kell. Forwarding Information Base ennek a rövidítése Isten igazából, de hát ha az nincsen bekapcsolva, akkor effektíven nincsen forwardingunk. Tehát ez mindenképpen fontos, ha szeretnénk csomagokat is továbbítani a VRF-ünkben. Az a mázlink, hogy most már, nem tudom, RouterOS 7 pont valahány óta ez automatikusan létrejön, és ugye ott lesz ez a dinamikus entry, és az a fib az egyenlő y lesz, tehát az már működni fog, nem kell kézzel létrehozni némi szentségelés után, hogy a fenér, mert már megint nem megy, amit csináltam. Igen. És nyilván ezt követően, ha azt ember leellenőrizte, hogy van benne interfész, tábla is a helyén van, a routing táblámban is jól néznek ki a prefixek, utána érdemes ilyen veszélyes műveleteket elvégezni, hogy például az IP szolgáltatások, a management szolgáltatásokat átpakolgathatjuk. De az mennyire jól látszik, hogy vannak olyan szolgáltatások, mint például az FTP, amit egyébként sem kellene használni, vagy annak például nincsen per VRF-es változata, tehát ezt nem tudjuk egy VRF-hez hozzá. Hát reméljük, hogy itt majd nem megjelenik a VRF szolgáltatás, hanem eltűnik az FTP sor. Jó. Épp ideje lenne. A következő ilyen eszenciális szolgáltatás talán a DNS, amiről már volt szó, de akkor nézzük azt, hogy a DNS esetén hogy történik a VRF-be való konfiguráció. Nyilván itt is egy legördülő menüre számítunk, sajnos, mert hogy ez sem egy multi-instance szolgáltatás a RouterOS-ben, és látjátok, hogy a VRF kijelölésével, ami alapvetően nyilván mainre kell, hogy számítsunk, de belerakhatjuk a saját átrakható a managementbe, vagy éppenséggel abban, amiben a helyi hálózatunk van, és ahol szeretnénk egy DNS cache-t vagy egy proxy-t üzemeltetni, de és így tovább. Itt ugye nem csak a resolverről van ám szó, azt ne felejtsük el, hogyha berakjuk a saját DNS-ünket egy adott VRF-be, akkor onnantól kezdve az összes fully qualified domain-név valamilyen bekonfigurált dolgunk, mint például IP-szek, pírek, GRE, tunnelek, stb. Azok mind azt a VRF-et próbálják majd több-kevesebb sikerrel használni. A Resolver library. Nem tudjuk azt mondani, hogy most mi egy ilyen lokális ilyen stub resolver vagy forwardert szeretnénk üzemeltetni, ami elérhető legyen egy adott VRF-ből, hanem helyette azt mondjuk, hogy ez vagy itt van, vagy ott van. És onnantól kezdve ott lévő szervereket fogja majd végig próbálgatni a routerünk, ami elképzelhető, hogy abban a VRF-ben nem is lesz elérhető, és egy abszolút nem várt eredményt fogunk kapni belőle. De van még itt egy nagyon fontos szolgáltatás, vagy eszköz, amit előszeretettel használunk, hogy a VRF-eket piszkálunk, a pinget, a traceroute-ot, hiszen ezeknek is nyilván támogatnia kell a VRF használatát, ahhoz, hogy egyáltalán le tudjuk ellenőrizni, hogy a bizonyos hostok, kliensek, hálózatok elérhetők ott, ahol szeretnénk. Tehát számíthatok arra, hogy mind a pingnél, mind pedig a traceroute-nál fogtok találkozni VRF legördülő menüvel, ahol meg fogjátok tudni adni, hogy az adott eszköznek melyik routing táblán kell vizsgálódnia, és honnan kell elindítania majd a saját vizsgálódó csomagjait. De van itt még egy nagyon fontos dolog, hogy a 6-os RouterOS kapcsán említettük, hogy a VRF-ek létrehozása, vagy ott azoknak a nem igazán teljes értékű VRF viselkedésnek a létrehozása az olyan gondot is okoz, hogy a router nem lát rá igazán jól azokra a forgalmakra, amikre kell. Tehát az a rálátás kérdése jön a képbe, akkor nekem rögtön a tűzfal szolgáltatások, a quality of service és hasonlók jutnak eszembe. És ha a tűzfal szolgáltatásokba mélyre ásunk, akkor ugye firewall, filter, NAT, mangle, rótábla használata, vagy RAW szolgáltatás használata kerülhet terítékre. Igen, és itt mennyire logikus, hogy azt gondolná az ember, hogy a RouterOS-ben a VRF úgy működik, mint egy összes többi egyéb VRF, tehát ha bejön egy VRF-be lévő interfészen a csomag, és mi arra szeretnénk meccselni, akkor szépen beleírjuk azt, hogy in interfész egyenlő, mondjuk a mi példánkban Ether 17, és akkor onnantól kezdve a szabály érvényes lesz, de nem. RouterOS-ban ez nem így van sajnos, ez ígyben leveleztünk is a gyártóval, hogy
miért látunk a tűzfal bejegyzések log állományaiban mindig VRF interfészeket, mind ki, mind bemeneti oldalon, és hát azt a szomorú választ kaptuk, hogy ez by design ilyen. Tehát ha egy VRF-be belépett egy IP csomag valamelyik interfész felől, ingress, arról a tűzfalnak nincsen tudomása, mindössze annyit fog látni, hogy érintette azt a VRF interfészt. Ami hát, hogy is mondjam, egy kicsit szűkíti a tűzfalozási lehetőségeket, képességeket router oldalon. Hát igen, mert innentől kezdve a címfüggetlenség, hogy a különböző irányultság, különböző címek vannak, ez... És az irányultság elég nehezen határozható meg, sőt, hát nem határozható meg, de erről illik azért tudni. Tehát ne ijedjünk meg, ha látunk olyan tűzfalszabályokat, ahol a szabálynak meccselő csomagoknak a száma nulla, az azért, mert rosszul csináljuk. És hogy a NAT, a Mangle és a RAW hogy jön képbe, ezzel kapcsolatban pedig azt hiszem majd ezt egy gyakorlaton keresztül, egy demonstráción keresztül fogom majd tudni alaposabban bemutatni. Egyelőre legyen ennyi elég a VRF-ből, hiszen majd később még megemlékezünk el, és azt gondolom, hogy fogunk hivatkozni erre a videóra. Sziasztok! Sziasztok!